Sziasztok! Megnézzük, mit tartogat számunkra a következő 48 óra. Ismét a szokás szerint az 1-es csoport és a 2-es csoportot választók. Na, külön-külön nézzük, és fogjunk is hozzá, lássuk, hogy az 1-es csoportot választóknak milyen üzenet érkezik, mi fog történni, mit tudhatunk meg az ő következő 2 napjukról, onnantól kezdve, hogy a videó rátok talál, vagy rátalál. Lássuk, mit tudhatunk meg. Az 1-es csoportot választók, mit tudhatnak meg, mi történik velük, mi érkezik az életükbe. Mi érkezik az életükbe. Kijött a lezárás, a csalódás, a kelyhek 8-asával, a remetelapja, a botok királynője, és a korongok 5-ösével pedig a gyötrelem lapja. Ezek alapján tulajdonképpen nagyon jó energiák érkeznek, hiszen a lezárás az azt jelenti, hogy valamilyen szakasznak vége van. Még akkor is, hogyha pillanatnyilag csalódásként éled meg, a remetelapja jön utána, ami azt mutatja, hogy ez egy nagyon pozitív csalódás lesz tulajdonképpen, mert a következményei lesznek pozitívak. A remetelapja az azt is jelenti, hogy visszavonul átgondolni a helyzetet, hogy mi történt, hogy mit rontott el, ki mit rontott el, kinek mit kellett volna tenni. De a remete az egy bölcs ember is. Tehát azért vonul vissza, hogy bölcsebb és okosabb legyen, hogy jobban megértse az életének az értelmét, és ezért mondom, hogy bár lezárás lesz, és az is elképzelhető, hogy ez a lezárás fájdalmas lesz, már úgy értem, hogy pillanatnyilag fájdalmat okoz, de összességében az életed szempontjából hát nagyon pozitív lesz. Ezt tulajdonképpen, amikor az ember így megéli, hogy lezárul egy korszak az életében, lezárul egy kapcsolat, lezárul egy akármilyen korszak, amikor a gyereke felnő és elmegy otthonról, az mindegyik fájdalmas. De ugyanakkor, vagy egy vállás, az is mindegyik fájdalmas, de ugyanakkor egy lehetőség is egyúttal, és erre pontosan igaz ez, hogy az a mondás, hogyha a Isten becsuk egy ablakot, akkor kinyit egy ajtót. Csak nem biztos, hogy mindig észrevesszük, mert maradjunk annál a példánál például, hogy amikor egy vállás bekövetkezik, főleg amikor nem mi döntünk úgy, hogy akkor megyünk tovább, de akkor is fájdalmas tud lenni, és akkor át tudjuk gondolni azt, hogy miért történt ez. Jó esetben megtesszük ezt, és nem egy másik kapcsolatba rohanunk bele, hanem jó esetben megtesszük azt, hogy átgondoljuk, hogy miért váltam el, vagy miért történt ez a válás az életemben, miért záródott le ez a kapcsolat, mi volt az, amit nekem ebből meg kellett volna tanulnom, és nem vettem észre. És mi az, amit jó lenne, hogyha most észrevennék, hogy következőben vagy legközelebb ne kövessem el. Na, ezek a morfondírozások, ezek az átgondolások, ezek a remete időszaknak a tipikus kérdései. És ez nem jelenti azt, hogy na, akkor egyedül kell lenni, hanem pont ez a remete időszak, hogy amikor föltesszük ezeket a kérdéseket, hogy mit kellett ebből nekem megtanulni.
és ez lesz az, ami begyógyítja a sebeket, a válaszok mindenképpen, és ez lesz az, ami elvezet a megbocsátáshoz. Ha ezekre a kérdésekre feltesszük a kérdéseket, és megvárjuk a válaszokat, megengedjük, hogy beérkezzenek a válaszok, mert nagyon sok esetben az a helyzet, hogy nem engedjük meg a válaszoknak, hogy bejöjjön. És nagyon sokszor tapasztaltam én magamon mindenképpen, hogy teljesen tudattalanul nem akarom megengedni a válaszokat, hogy beérkezzenek hozzánk, de akkor ezt is lehet kérni, hogy segítsenek az energiák, az égi erők, az angyalok, a felettes én, ki miben hisz, hogy hogy megnyisd magadat annak az energiának, a válasznak a beengedésére. Mert, ahogy mutatják a Botok királynője, a következő lap, ez a válasz egyfajta szenvedéllyel, tűzzel megérkezhet, és a győtrelem lapjával azt is jelentheti, hogy nem biztos, hogy tetszeni fog, mert egy szembenézést mutathat. Tehát megérkezik a válasz a kérdésünkre, amit a remete üzemmódunkban úgymond felteszünk, hogy mit nem csináltunk úgy, ahogyan mondjuk az számunkra építő lett volna, és akkor ez kicsit padlóra küld, mondjuk úgy, így a gyötrelem lapjával, de nem kell, hogy padlóra küldjünk, mert maga a felismerés, ha már megérkezik a válasz, az egy nagyon-nagyon építő jellegű dolog. Úgyhogy ennek az egész üzenetnek, vagy ennek a tanácsnak a mondani valója az, hogy mindegyik lezárás, mindegyik befejezés, bármilyen nagy vagy kis dologról van szó, az magában rejti annak a lehetőségét, hogy ráébredjél, hogy miért volt szükség a befejezésre, és mi az, amit ebből a befejezésből megtanultál, és mit lehet ebből profitálni, úgy, hogy a következő életszakaszban, kapcsolatban, munkahelyen, ciklusban, tehát nagyon sok minden életterületen már hasznodra legyen, tehát hogy már tud hasznosítani, és örömöt jelentsen. Ez az 5 lap kicsit nekem a torony energiáját részletezte fel. A toronynak is ez a lényege, hogy vége kell lenni valaminek ahhoz, hogy egy új jöjjön létre, ami egy sokkal jobb lesz, sokkal szebb lesz, még akkor is, ha pillanatnyilag ez fájdalmat okoz. És ugye ez ennek a folyamatnak a leírását mutatja meg ez az 5 lap, úgyhogy akik ezt az egyes csoportot választották, ők egy ilyenre számíthatnak, és mondom, hogy csak rajtatok múlik, hogy úgy értelmezitek, hogy ez rossz dolog, vagy úgy élitek meg, hogy ez egy lehetőség, amit az élettől most kaptok arra, hogy jobbá tegyétek a saját életeteket. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, ha lájkoltok, feliratkoztok, köszönöm, hogy megírjátok a véleményeteket, és ha erről a tanulásról, meg minden egyébről, hogy hogyan tudtok egy valóban boldog párkapcsolatot megtapasztalni, hogy hogyan lehet feloldani ezeket a blokkokat, ami bennetek van, milyen az a remete üzemmód, amit hogyan lehet meggyorsítani, és ilyenek, akkor ez ügyben kereshettek nyugodtan. Tudok segíteni, nem a varázslat az egyetlen mód, illetve az nem hosszú távú, az egy rövid távú megoldást szokott hozni a mágikus rész.
és nem is biztos, hogy pozitív, hosszú távú végeredménye van, de az egyéb megoldások, egyéb oldások, azok viszont hosszú távon tudnak nagyon jó eredményt hozni. Hát kívánom, hogy minél többötöknek minél jobban sikerüljen ez, úgyhogy minden jót kívánok valamennyiötöknek, sziasztok! És akkor lássuk, a 2-es csoportot választok, hogy ők őnekik milyen tanács érkezik, milyen dolgok, tettek következnek a következő 2 napban, 48 órában. Onnantól kezdve, hogy rátok talál a videó, sziasztok, ti is, akik 2-es csoportot választottátok. Kijött a kardok királya, a kelyhek apródja, a kelyhek királya, az érmék 6-os és a kelyhek 3-as. Akik ezt a csoportot választották, náluk nagy esély van arra, hogy érzelmi területen, kapcsolati területen történnek változások. Amennyiben nem ti vagytok az egyik, mondjuk a kardok királya állapotban, energiában, aki nagyon határozott, nagyon őszinte, nagyon fejben van, akkor viszont közeledhet felétek egy ilyen típusú személy is, meg egy kelyhek királya típusú személy is. Na és ez az eset az, amikor nagyon nehéz dönteni, melyiket válasszam. Mert a kardok királya, hát ő ebben az anyagi világban ő nagyon tutira el tud igazodni, mindig tudja, mi a helyes, hol, mikor, mit kell tenni, rá lehet számítani is, mert őszinte, mert szókimondó, mert úgy tényleg helyén van az esze, és ilyen kis érzelmekkel azért, érzelmi megnyilvánulásokat azért mutat, tehát nem egy fadarab típusú ember, míg a kelyhek királya, hát ő meg aztán aki érzelmi szinten úgy nagyon nagyot tud adni, és neki minden megbocsátható. Tehát ő az a kelyhek királya, az ember, akire lehet számítani érzelmileg, nem fizikai szinten, de lehetnek egyéb más hibái, ami viszont nem biztos, hogy annyira kellemesek, mondjuk így. És itt az érmék 6-osa követi, ami azt is jelenti, és itt megint 2 ember van, ahogy megint ez a döntés, hogy döntsd már el. Tehát lehet ez a 2-es csoportot választóknál az energia dominál, hogy több személy közül kell nektek, vagy lehet nektek választani, és itt az érmék 6-osával ez a mérlegelést jelenti most az én számomra, és megint itt van a kék és a sárga, tehát hogy az érzelmek, vagy az anyagi dolgok azok, amelyiket előnyben részesítsétek, hogy melyik az, ami fontosabb számotokra, tehát ezen lesz a legnagyobb hangsúly a következő 2 napban valamiért. Viszont a kelyhek 3-asával itt a végén azt mutatják a alapok, hogy sikerül ezen valahogy ezt a feladatot megoldani, legalábbis pillanatnyilag. Nem biztos, hogy hosszú távra szól ez a döntés, de az a lényeg, hogy lesz egy olyan szituáció, amikor nektek ilyen dilemmába kerültök, és
végül is össze tudjátok rakni azt, hogy hogyan oldjátok meg. Most valamiért azt is érzem, hogy van, aki párhuzamosan futtat kapcsolatokat, és valahogy össze tudja hangolni ezt a több személyt, a több időpontot, meg a munkát, meg az életet, úgyhogy olyan is lehet közöttetek most, mivel ez így kifejezetten jön, hogy lesz egy szituáció, ami így megrémít. De nem kell aggódni, mert meg lesz a megoldás is hozzá, legalábbis az ígéret szerint, a lapok ígérete szerint jön a megoldás is hozzá. Hát körülbelül ennyi az, amit a következő 2 napban számotokra tudok mondani. Nektek is elmondanám, hogyha szeretnétek, hogy már végre igazi kapcsolatotok legyen, igazán meg tudjátok élni, és mondjuk ezt a többes viszonyt le tudnátok redukálni valódi, normál, 2 személyesre, ahhoz nagyon nagy segítséget tud adni, vagy tudok adni, így oldások és önismereti képzések segítségével. Nem mondom a mágiát, mert a mágia az én tapasztalataim szerint nem old hosszú távú megoldást, és ráadásul még következményei is vannak, negatív következményei, és ezért én azt nem is javaslom, és már nem is csinálom, de egyébként pedig minden más megoldás az abban tudok segíteni. Nyugodtan keressetek, és akkor meg tudjuk egyénileg beszélni, hogy mi az, amelyik mindkettőnknek megfelel. Köszönöm akkor, hogy itt voltatok, és bízatok benne, hogy tényleg meg tudjátok oldani az előttetek álló különleges feladatot. Lájkoljatok, feliratkozzatok, és minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok!